János a tudós macskája. Nagy lett volna a tudósnak az ő tudománya, de mi haszna? Kevés hozzá a vágott dohánya. Könyvet írt a bölcsességről, s hajna, akkor esett ez a bolond história rajta. Nem szeretett ez a tudós semmit a világon, járt legyen bár égen földön, két avagy négy lábon. De a kender magos cicát, s hajna, égterenül megszerette, majd hogy föl nem falta. Szolgája is volt, a háznak ez viselte gondját, hogy lába ne keljen, és a szerep el ne hordják. Hű cselét volt félig meddig, s hajna, hoplalás lőn este reggel, bőséges utalma. Máskülönben ment a dolga a kedves cicának, a reggelin gazdájával ketten osztozának. Búsan nézte ezt a szolga, s hajna, félzsemlére, pohártére, nagyokat sóhajta. Mert tudósunk a magáét, ha fölreggelizte, felét a cicának adni volt a szolga tiszte. Úriasan élt a macska, s hajna, csak nem akart meglátszani rajta. Hé, izé! Mi baja lehet annak az állatnak? Szőre borzas, csontja zörgős, szédelegve ballag. Jaj, uram, hát a sok éjség, s hajna, kétszereznőm csak a tartás, mindjárt lábra kapnak. S aznapságtól iccet eljárt, kapod egész zsemlét, a tudós csak lesi várja, hogyha neki telnék. De a macska nem üdült fel. Hajna, elfogyott a fogyóholddal, sarlóvá hajolva. Kender magos szegény cica, nyavajába esvén, fölvette a néhai nevet egy szép őszi estvén. Átszellemült kedves állat, s hajna, falaton megosztom vele, mégis megvan halva. Mit agadás, mondna szolga, a titus nem vétett, én evém meg ő helyette reggel az ebédet. Mondtam, menjen egér fogni, s hajna, nem tanyázámot egérhol, üres minden kamra. Nagy volt, mondok a tudósnak az ő tudománya, de mi haszna, kevés hozzá a vágott dohánya. Könyvet írt a bölcsességről, s hajna, ilyen apró dőreségek gyakran estek rajta.